Az első keynote természetesen az Óbudai Egyetemet illeti. A címe modellalapú kemoterápia optimalizálás, és szeretném felkérni az Óbudai Egyetem Neumann János Informatika Karának Biomatika és Alkalmazott Mesterséges Intelligencia Intézetének képviseletében Drexler Dánielt. Köszönöm szépen. Köszönöm a megtisztelő meghívást, nagyon örülök, hogy itt lehetek és én tartottam a plenáris előadását a Health 2.0 konferenciának. Arról fogok most beszélni, hogy mivel foglalkozik a kutatócsoportunk az Élettani Szabályozások Kutatóközpontban. Mi azt csináljuk, hogy matematikai és mérnöki módszerekkel optimalizáljuk a kemoterápiát, tehát kiszámítjuk, hogy mekkora dózisokat célszerű adagolni ahhoz, hogy hatékonyabb kezeléseket érjünk el. Tehát azt tudjuk, hogy még a mai napig küzdenek a rák ellen kutatók, folyamatosan fejlesztenek új gyógyszereket, új hatóanyagokat, ez is az egyik kutatási irány, mi azonban nem ezt tesszük. Egyrészt azért, mert nem értünk hozzá, másrészt azért, mert preklinikai kísérletekben megmutattuk, hogy a már meglévő gyógyszereket, ha máshogy adagoljuk, kicsit hatékonyabban, személyre szabottakban, akkor sokkal jobb eredményeket tudunk elérni. Tehát mi azt az irányt képviseljük, hogy a már meglévő gyógyszerekkel hogyan lehet jobban adagolni a kemoterápiát, hogyan lehet ezt máshogy csinálni. A célunk az, hogy kisebb dózisokat adjunk, gyakrabban adjuk ezeket be, mint általában szokták, majd mutatni fogok egy kísérletet, ahol összehasonlítottuk standard protokollal azt, amit mi csinálunk. Matematikai modellekre építkezünk, tehát matematikai mérnöki módszereket használunk, leírjuk, hogy hogyan hat a gyógyszer, a kemoterápiás kezelés a tumorra, majd a modell paramétereit személyre szabjuk, tehát hogy ténylegesen azt a tumort írja le, azt a beteget, azt a gyógyszert. És így egy személyre szabott optimalizált terápiát tudunk csinálni, ezáltal kevesebb mellékhatásunk lesz, és azt tapasztaltuk, hogy a gyógyszerrezisztencia kialakulásának is jóval kisebb az esélye, mint a standard protokollnál. És szeretném megmutatni a legutolsó in vivo kísérletüket, itt állatokkal dolgozunk, egerekkel dolgoztunk együtt, az Országos Onkológiai Intézetben volt. Ez az állatházi és a Huren TTK csoportjával csináltuk együtt a kísérletet. Itt olyan egerek voltak, akiknek tripla negatív mellrákjuk volt, és pegilált liposzómális doxorubicinnal kezeltük őket. Az egy doxorubicin, egy liposzóma burokba, ami miatt lassabban ül ki, és sokkal jobb nekünk, könnyebb terápiát optimalizálni, mert jobbak a farmakokinetrikai paraméterei. 3 csoportunk volt, a kontrollcsoport ugyanazt a kezelést kapta, amit az emberek kapnak, tehát megkapja a maximum toleráltó dózist, ami 8 mg testtömegkilogrammonként, és ezt 4 hetente ismétlik, 6-szor legfeljebb, és utána nem csinálnak vele semmit. 12 egér volt ebben a csoportban, a leghosszabb túlélés 290 nap volt, és a teljes beadott dózist azt fogom 100%-nak tekinteni, ehhez hasonlítom a többit. Az MPC azt jelenti, hogy modell prediktív kontroll, az mérnököknél egy gyakori módszer. Ha van egy modellünk arról, hogy az adott bemenet, itt az injekció hogyan hat, akkor le tudom szimulálgatni előre a hatásokat, és abból választok egyet, ami valamilyen szempontból optimális. Ezt csináltuk egy folyamatos zárt hurokba, ez volt a modell prediktív kontroll, 21 egérrel, a leghosszabb túlélés 513 nap volt, és annál az egérnél, aki ilyen sokáig ért, 48%-ot használtunk összesen a kontrollhoz képest. Ennek egy hátránya volt az, hogy ilyen folyamatos visszacsatolás, ezért nagyon zajérzékeny volt, és ilyen össze-vissza ugráltak a dózisok, úgyhogy ebből a szempontból nem volt igazi. De volt egy másik módszerünk is, a PDPK-nak neveztük el, farmakodinamikai, farmakokinetikai csoport, mert főleg erre a modellre építettük a számításainkat. Tehát, hogy a farmakokinetika alapján kiszámoltuk, hogy mennyi dózis kell ahhoz, hogy egy szint fölött tartsuk a szervezetbe a gyógyszert, és az, hogy mennyi legyen ez a gyógyszerszint, azt meg a farmakodinamika alapján határoztuk meg, hogy hasonló is a gyógyszer, ne legyen feleslegesen toxikus. És amikor eltűnt a tumor, akkor meg egy nagyon pici dózis fenntartottunk, hogy ne tudjon visszanőni, ezt meg a differenciál egyenletek alapján, tehát ezt a 2 stratégiát kombináltuk. Nem volt folyamatos visszacsatolás, azért nem volt zajérzékeny, de időnként újra hangoltuk a mérések alapján a paramétereket. Itt is 21 egérrel dolgoztunk, egy teljesen meggyógyult, tehát ő közel 700 napig élt, ami ugye az átlagos élettartam ezeknek az egereknek, de 400 nap után teljesen tünetmentes volt, és annál az egérnél a 2/3 használtuk el összesen a kontrollhoz képest a teljes dózisoknak. Tehát ez a legutolsó kísérletes eredményünk, ez 2022-ben indult, és 24-25 körül ért véget ez a kísérlet. Most nem sokára kezdünk majd újakat update-elt eredményekkel
Két D1-es cikkünk jelent meg ezzel kapcsolatban, az egyik egy mérnöki folyóiratban, az IEEE Transactions on Systems and Cybernetics-be, a másik pedig egy onkológiai fókuszú folyóirat, a Precision Oncology-ba, ezt nemrég sikerült publikálni. Itt van egy mérési eredmény, vagy kísérleti eredmény, ez a kontrollcsoport, tehát ő kapta a standard terápiát, itt azt látjuk, hogy jó nagy dózisokat kap 4 hetente. A kezelés akkor indul, beszéljek ebbe egyébként az online miatt? Oké, köszönöm. Tehát a kezelés akkor indul, amikor elér egy tumor triggert, az olyan 200 köbmilliméter szokott lenni itt a kísérletekben. Itt látjuk, hogy elindult a tumor, megkapja a kezelést, összemegy, nem is jön vissza, közben kezelgetik 4 hetente, aztán itt elkezd visszanőni, jön egy kezelés, picit összemegy, de nem tűnik el, aztán meg elszabadul. És nincs több kezelés, mert tiltja a protokoll, vagy 6-nál többet beadjunk neki. De ő egész sokáig élt, ő több mint 200 napig élt ez az egér. A másik, szintén gyakori eset ilyen nagy dózisoknál, hogy elindul a kezelés, összemegy a tumor, aztán jön vissza, a másodikra már kevésbé reagál, meg tudja állítani a növekedést, de nem tünteti el a tumort, a harmadiknál meg igazából nem érdeklődik a kezelés iránt, tehát kialakul egy gyógyszerrezisztencia, és elszáll a tumor. Tehát ez is gyakran előfordul, amikor ilyen nagyon nagy dózisokat adnak. Tehát ez volt a két szélsőség, amit láttunk a kontrollcsoportnál, tehát az egér kevesebb, mint 100 napot élt. És itt van a mi legjobb eredményünk, ez a PDPK csoportból, tehát itt elkezdtük a kezelést, amikor elérte a 200 köbmillit, nem ment föl túl magas, olyan 600 köbmillig ment a tumortérfogat. Itt viszonylag nagyokat adunk, de ez a maximálisan tolerálható dózis, tehát ahhoz képest jóval kevesebbet, de sűrűbben, hetente 2-szer. Pénteken azt mondták, hogy akkor adnak, tehát hogy ez nekünk fix volt, akkor lehet adni. És amikor elég kicsi a tumor, akkor átváltunk egy ilyen fenntartó dózisra, ami azért van, hogy ne tudjon visszanőni a tumor, hogy ne hagyjuk neki. És a 400. napnál azt mondták a kollégák, hogy ronda a farki vénája az egérnek, úgyhogy hagyjuk most már békén, mert már rég nincsen semmi baja. Békén hagytuk, és az egér boldogan élt, amíg meg nem halt, teljesen tünetmentesen nem jött neki vissza a tumor, és itt használtuk el a teljes dózis 2/3. Tehát ezek voltak a kísérleti eredményeink. Amit mi csinálunk, az elsősorban a modellalkotás, hogy létrehozunk egy matematikai modellt, a személyre szabás, az a parametrikus identifikáció, és a harmadik pedig a terápia optimalizálás. Itt most először a modellalkotásról szeretnék beszélni, hát és igazából az idő nagy részében erről fogok most beszélni. Ami nálunk fontos, hogy állatkísérletekkel validáljuk a modellt. Az irodalom tele van modellekkel, tehát oldalakon keresztül lehet képleteket írogatni, van mindenféle modell, de a legtöbb nincsen validálva, meg a legtöbb annyira bonyolult, hogy nem is lehet behangolni a paramétereket, tehát nekünk ez egy nagyon fontos szempont, hogy úgy nézzen ki a modell, hogy ezt tudjuk igazolni ténylegesen mérésekkel, hogy ez így van, legalábbis illeszkedjen rá nagyjából. A méréseinknél bőr alá ültetett tumor van. Ennél a legutolsó kísérletnél az egérnek a saját tumorja volt, tehát nem xenograf volt, hanem rendes tumor az egéré, úgyhogy ezzel kicsit hitelesebb, mint a xenograftot használnánk. Mérnök vagyok, úgyhogy elnézést, hogyha nem a legprecízebb a megfogalmazás. És a kimenetünk az a mérés, amit a bőrön keresztül csinálunk. Igazából 2 méretet mérünk, szélességet, hosszúságot, közelítünk egy térfogatot. Én ezt persze úgy fogom mondani, hogy miért térfogat, ez egy kicsit torzítás, tehát ezért emiatt lesz elég zajos. És ez viszont tartalmazza az élő sejteket, meg a halott sejteket külön-külön nem tudunk mérni. Ezért a kimenetünk Y-nal szoktuk a rendszerelméletbe jelölni. Az 2 állapotváltozó összege lesz, az élő és a halott sejttérfogata, mert nem tudjuk szeparálni ezeket, amíg az egér él. Hát ha kiszedjük belőle, akkor már lehet nézegetni, de longitudinális adatot nem tudunk szerezni, csak ebből. A bemenetünk az injekció, a farki vénába adnak injekciót, nem pont így berakják egy ilyen kis fasatúba, de ilyen képet találtam, amin lehet ezt mutogatni, hetente 2-szer. Ez mérnöki szempontból egy szakadást jelent, TK az injekciók időpontjai, ezt nekünk előre megmondják, hogy mikor van. UK a szakadás mértéke, az a dózis, amit beinjekciózunk, nekünk ezt kell kiszámolni, ez a feladatunk. És így nézett ki a modell, ami alapján dolgoztunk, ez egy negyedrendű közönséges TIF-egyenlet. Erről picit beszélek, hogy ez hogy jött ki. Ez egy determinisztikus modell, tehát ez így a populációs átlag viselkedését írja le. Mi ezt illesztettük rá a mérésre, ez alapján tudtunk szimulálni, meg számítgatni. És itt végig fogok menni a folyamatokon, amit modelleztünk. Tehát mi úgy dolgozunk, hogy ilyen fiktív reakcióként fölírjuk, hogy mi történik.
Ez azért jó, mert ez nagyon egyszerű, meg nagyon jól lehet az orvosokkal is kommunikálni, mert ez nekik tetszik. Tehát, hogy X1-ből lesz 2X1, ez azt jelenti, hogy osztódik a sejt, az A ez egy ilyen ráta, hogy milyen gyakran csinálja. Ebből lehet-e differenciálegyenletet csinálni, az azért jó, mert ebből tudunk időfüggvényt előállítani, meg szimulálni számítógéppel, de lehet olyat is csinálni, hogy sztochasztikusan szimulálunk, vagy esemény szinten, hogy kiszámítjuk, hogy mikor lesz a következő esemény, és akkor az most mondjuk egy sejtosztódás. Ezt egy ilyen több köbmilliméteres élő tumornál az több milliárd sejt van, úgyhogy az nagyon sokáig futna, ezért ott nem csinálunk, de azt nagyon jól leírja a diffegyenlet, hogy mi történik, azt mikor villámgyorsan meg lehet oldani. Hogyha sztochasztikus folyamat van, mint hogy később mutatom például a dormanciából, amikor fölébred a sejt, azt viszont így szimuláljuk sztochasztikusan, mert ott 60 nap alatt 1 millió sejtből 3 reaktiválódik körülbelül, ezt mutatták meg kollégák ezzel a sejtvonallal, amit ebből a tumorból szereztek. Tehát így néz ki például egy sejtosztódás, ez egy lineáris differenciálegyenlet, tehát a kétszer annyi tumor van, kétszer annyi fog időegység alatt készülni, vagy létrejönni, nincsen benne szaturáció, nagyon gyakran használnak szaturációt az irodalomban, de állatkísérleteknél nincs. Tehát ha nem kezeljük a tumort, exponenciálisan nő, ennek egy exponenciális függvény a megoldása. Sokan mondják, hogy jó, de előbb-utóbb elfogy a carrying capacity, nem tud tovább nőni, ez lehet, hogy így van, de kísérletesen ezt nem tudjuk megcsinálni, mert a törvények nem teszik lehetővé, hogy olyan sokáig nőjön az egérbe a tumor, mert föl kell áldozni az egeret, ha eléri a 2000 köbmillimétert, tehát nem látjuk, nem tudjuk identifikálni, úgyhogy mi ezzel az egyszerű modellel számolunk. Modellezzük a nekrózist, az X1-ből lesz X2 a halott sejt, a nekrózis nálunk minden az, aminél az élő sejt meghal, és nem a gyógyszer miatt, tehát ebben minden benne van, ez egy elég erőteljes egyszerűsítés. A halott sejtek kimosódását is lemodellezzük külön, ennek nagyon szép exponenciális jellege van, az látszik a méréseken, az azt jelenti, hogy eltűnik a bőr, ahol felszívódik, eltűnik onnan, mi ezt nevezzük kimosódásnak. A farmakodinamikát azt úgy modellezzük, hogy használunk Michaelis-Menten kinetikát és tömeghatás kinetikát, tehát hogy lineáris a tumortérfogatban, minél több tumor van, annál jobban lehet hatni rá, viszont és szaturáció van a gyógyszerhatásban. Tehát nem igaz az, hogyha 1000-szer annyi gyógyszert adok be, 1000-szer hatásosabb lesz egy platója. És ott az ED50, az a medián effektív dózis, az azt jelenti, hogy melyik az a koncentráció, a maximális hatás felét el tudom mérni. Ez nem az IC50, ez azt jelenti, hogy a hatás alatt azt értjük, hogy milyen gyorsan csökken a gyógyszer hatására a tumor. Tehát itt ezt jelenti ez a paraméter. Van farmakokinetikai modellünk, másodrendűt használunk, van egy sima kiürülés, hogy a gyógyszer valahol eltűnik, illetve egy centrális és egy periferális kompartment között mozog. Itt lineáris farmakokinetikát használtunk ennél a modellnél. Tehát ez volt az alapvető modellünk, amire az állatkísérleteket csináltuk, és ezzel hoztuk ki ezeket az eredményeket, amiket mutattam. Itt van egy példa egy szimulációról és egy mérésről, ez a kontrollcsoportból van az egér, itt kapta a nagy dózisokat, ez egy másik kontroll, ez nem az, amiről beszéltem, ez egy régebbi kísérletből. A piros görbe az a mérés, és a zöld szaggatott tumortérfogat az pedig a szimuláció, és azt látjuk, hogy ez egész jól le tudja követni, kivéve itt, de azért, mert az igazi tumor rezisztensé vált, és a mi modellünk jelenleg ilyet nem tud modellezni. Tehát ez egy hiányosság, ez egy következő lépés, hogy ezt is beépítjük. Amit azóta beépítettünk a modellbe, ez nemrég jelent meg, és ezért még kísérletesen nem használtuk, az ez a jelenség. Tehát a modellünk azt nem tudta leírni, hogy mi történik itt. Hogy eltűnik a tumor vagy 200 napra. És ezt mostanában kezdték el az orvosirodalomban is intenzíven kutatni az utóbbi 5-10 évben, hogy ez mi történik, mire alakul ki relaxus a kezelés után, van, hogy hónapokkal, évekkel később kiújul. És hát az a feltételezés, most nem is feltételezés, az igazolt, hogy az egyik oka az az, hogy kialakul a dormancia, és mi drogindukált a dormanciát modelleztük, tehát hogyha mi kezeljük a tumort, akkor az vagy meghal, de az is lehet, hogy nem meghal, hanem elmegy aludni, kikapcsol. Nem osztódik, dormáns lesz, korsant állapotba megy, tehát ő ott el van magával, és ő nagyon sokáig úgy el tud lenni, és ezt úgy modelleztük, hogy van egy maximális hatás, az az alfa, meg egy ilyen Michaelis-Menten konstans, a béta, tehát hogy ott is szaturált a hatása a gyógyszernek. Tehát ezt építettük be a modellbe, ehhez csináltunk egy új állapotváltozót, és hát most már a dormánssejteket is mérjük a kimeneten, mert az is ott van a bőr alatt a dormánssejt, az aktív élő, most már aktív élőnek hívjuk ezután, illetve a halott mellett, és ezek újra aktiválódnak,
Tehát egyelőre csak úgy néz ki a modellünk, hogy ezekből lehet újra aktív sejt. Később módosítjuk úgy, hogy lehet belőle rezisztens aktív sejt is, egyelőre még szenzitív aktív sejt lesz belőle, és a kollégák a sejtvonallal megcsinálták azt a kísérletet, amiből kiderült, hogy 1 millió dormánsejtből 3 darab aktiválódik 60 nap alatt. Így kiszámoltuk, hogy mekkora a ráta, és hát ez egy eléggé sztochasztikus folyamat, úgyhogy ezt mindenképpen sztochasztikusan kell modelleznünk, amikor már nincsen élő sejt. Tehát ha van egy kihalás, mert hatott a kezelésünk, akkor utána átváltunk sztochasztikus szimulációra, és ez szépen leírja, hogy a relapszus majd valamikor visszajön, és tudjuk reprodukálni azt, amit látunk a kísérletekben. Tehát ez az a folyamat, ami ezt leírja, ez egy nagyon egyszerű kémiai reakció, de azzal, hogy kicsi a propenzitása, kicsi ez a valószínűség, ezzel megbonyolítja az életünket mérnökként, mert nehezebb lesz szimulálni. Így néz ki a kiterjesztett közönséges differenciálegyenlet, itt néhány új egyenlet bejött, és így néz ki egy hibrid szimuláció, hogy eleinte teljesen determinisztikus, használjuk a rendes differenciálegyenleteket, az nagyon gyorsan lefut. Itt piros a mérés, zöld a görbe, a szimulált görbe, és ezek pedig a kezelések. A kezelések fixek, azok lementek valahogy, arra illesztünk, vagy arra szimulálunk. Ezen a részen teljesen determinisztikusan szimulálunk, majd amikor az aktív sejtszám 1 alá megy, vagyis kihalt, akkor váltunk sztochasztikusra. Itt azt látjuk, hogy még sok sejt van, amit mérünk, de azok már a halottak meg a dormánsokat, már élő sejt nincs a szimuláció szerint. Itt átváltunk sztochasztikusra, a farmakokinetikát meg a halott sejt kimosódást meghagyjuk determinisztikussal, mert azok nem érdekesek, hogy sztochasztikusak, viszont minden más folyamat teljesen sztochasztikusan zajlik, és akkor itt történik valami a szimulációval belül. Nem látjuk, mert olyan nagyságrendek vannak, hogy nem látszik, hogy mi történik, a 18-on a skála. Majd, ha elég sok lesz az aktív sejt, akkor visszaváltunk determinisztikusra, és látjuk, hogy ez a zöld görbe szépen leírja a pirosat. Tehát tényleg visszajött, és leírja, hogy mi történik. És hát ez sztochasztikus, tehát az, hogy ez pont így sikerült, ez azért volt, mert addig futtattam, amíg nem sikerült így. Tehát ha sokat futtatjuk, akkor ez így néz ki. Tehát igazából egy ilyen eloszlásunk van, hogy hol térhet vissza. Itt azért száll rá, mert itt nem volt elég ez a kezelés ahhoz, hogy ott tartson, mert az elején nem jól lett megadva a paraméter, mert túl kevés mérésünk volt hozzá. Tehát nyilván, hogyha ez egy valódi kezelés lenne, akkor alkalmazkodtunk volna hozzá, és akkor visszahúzzuk, de hát a kezelést nem ehhez csináltuk, ahhoz az esethez, amikor hamarabb tér vissza a tumor. Tehát ez a legújabb verziója a modellnek, ezt fogjuk majd beépíteni a terápia optimalizálásba, illetve rezisztenciát is modellezünk. És nagyon röviden szeretnék beszélni erről a PDPK módszerről, hogy inkább főleg ilyen képleteket tettem fel, úgyhogy nem akarok erről sokat beszélni. Itt ez egy optimalizálási probléma, gyógyszerszintet optimalizálunk, azoknak az összegét, vektorral jelöltük a dózisokat, úgy optimalizáljuk, hogy mindig az injekciók időpillanatában egy MIC-vel jelölt, ez a Minimal Inhibitory Concentration fölött legyen a gyógyszerszint a vérbe, ezt az irodalomból szedtem, hogy ez így valami ilyesmi van az antibiotikum beállításán, akkor legyen itt is az. A phi az egy függvény, ami megmondja, hogy melyik időpillanatban az injekció adott idő eltelt, után hol van a gyógyszer, ezek az impulzus válaszokból rakodnak össze. Korlátozás, hogy csak pozitív injekciót adhatunk be, tehát negatív dózist nem tudunk beadni, és akkor ebből kijön egy ilyen képlet, egy lineáris egyenletrendszer, ami ezt megoldja. Ami itt érdekes, hogy nekünk meg kell adni az MIC-t, tehát hogy melyik az a gyógyszerszint, ami fölött tartsuk. És itt két stratégiánk van, ezt szintén egy mérésen mutatom meg. Fönt vannak a tumortérfogatok a pirossal. Itt úgy csináltuk, még ez a legelső trialból volt, amikor a kollégák nem hitték el, hogy ez működni fog, úgyhogy eleinte ők akartak adni mindenképp egy nagy dózist. Tehát adtak egy nagy dózist, vártunk egy kicsit, és akkor itt elkezdhettük a kezelést. A szimulációt is onnan indítom, tehát onnan jön a zöld szaggatott, amikor elkezdtük a kezelést. És itt kétfajta stratégiát alkalmaztunk, ezek a pirosak, ezek a nagyobb dózisok, ezek azt csinálják, hogy úgy választjuk meg ezt az MIC-t, hogy legyen jóval a medián effektív dózis fölött, mert akkor hatni fog, de nem lesz feleslegesen nagy, hogy toxikus legyen. Majd amikor kicsi a tumor, akkor áttérünk erre ezekre a picikre, ott meg úgy határozzuk meg ezt a kappa szorzóját, hogy a differenciálegyenletek alapján ne tudjon nőni az aktív tumor. Tehát nem kell, hogy nagyon hasson, csak ne hagyja, hogy visszajöjjön, és így jóval kisebb dózisokkal lent tudjuk tartani. Tehát ez a fő koncepciója ennek a dolognak. Ezzel a módszerrel sikerült elérni azt, hogy meggyógyuljon az egér, úgyhogy csak 2/3 használtuk a összdózisnak a kontrollhoz képest.
És hát ezek alapján háromfajta tovább lépésünk lesz a közeljövőben. Az egyik a rezisztencia modellezés, amit már említettem, illetve hát az AI-t azt mi is nagyon szeretjük, tehát a modellillesztésnél most fogjuk beépíteni azt, hogy a paraméterek kezdeti becslését meg a hangolását csinálja egy ágens, mert az megkönnyíti az életünket, illetve hát az optimalizálásba is már elkezdtük használni. Az LLM-et beépítettük, hogy nézze, hogy az adott költségfüggvény mellett, ha ez kijött, ez mennyire jó, ha nem jó, módosítsa a költségfüggvényt. Ezeket eddig kézzel csinálgattuk, és hát erre nagyon jó, hogy az AI rendszerek itt vannak. És hát köszönöm szépen a figyelmet. Nagyon köszönjük az előadást, nagyon érdekes volt, és szerintem ez volt az első alkalom, amikor a Health 2.0 történetében elhangzott a negyedrendű determinisztikus differenciál egyenlet kifejezés, úgyhogy ezért külön köszönet. A tréfát félretéve az én kérdésem az, és közben fordulok a közönséghez is, hogyha kérdésük van, jelentkezzenek és viszek mikrofont, hogy milyen távolságban van ez a metodika a klinikumtól, a humán klinikumtól? Köszönöm, ez egy nagyon jó és egy nagyon gyakori kérdés, de valójában ez a legfontosabb. Én úgy gondolom, hogy viszonylag közel vagyunk. Már az Onkológiai Intézettől volt olyan megkeresés, hogy adnak humán adatokat kísérletből, persze megfelelő engedélyek után, és akkor arra megnézzük, hogy tudunk illeszteni azt, hogy tudjuk leírni. Tehát ilyen lépések már vannak, én bízom benne ilyen 5-10 év, és akkor már ezeket lehet használni, ezeket a módszereket. A kritikusabb a mérnöki szempontból az a mérés, hogy legyen mindig mérésünk és visszacsatolásunk. Mert jelenleg ezek nem túl gyakoriak, én úgy tudom, a kezelésekben, a humán klinikumban. Akkor follow-up kérdés, hogy itt a klinikumban mondjuk egy ultrahangos tumorvolumen mérésben kell gondolkodni? Akár az is, bármilyen tumorvolumen mérés nekünk jó, amiből meg tudjuk mondani, hogy mekkora a tumor. Értem. És a jövőkép ezzel kapcsolatban az, hogy lesz egy matematikus, aki érti ezt a differenciál egyenlet számítást a klinikumban is? Vagy hogy tud ez működni? Hogy jön be az AI, így is kérdezhetném? Igen. Hát az AI majd használja a képet. Tehát mi megcsináljuk a képleteket, megcsináljuk a módszereket, és azt az AI állítgatja, és akár egy ilyen döntéstámogató rendszert lehet létrehozni, az orvos megadja a betegnek akár az előéletét, hogy milyen betegségei vannak, és akkor az alapján az AI ezt mind behangolja, tekergeti a modellt, és kiad egy javaslatot, hogy itt van ez a kezelés, és akkor az alapján az orvos dönthet, hogy szeretné ezt használni, illetve a páciens is, hogy szeretné ezt használni, vagy sem. Tehát ez a cél, tehát nem az a cél, hogy majd most oda egy matematikus kelljen fölvenni a kórházba, és akkor neki kelljen hangolgatni. Nagyon szépen köszönöm. Kérdés esetleg a hallgatóságtól? Ha nincs, akkor... De, van, adom. Én nem értek hozzá, én házi orvos vagyok eredetileg. Az merült fel bennem ilyen érdekes kérdésként, hogy ugye a daganat nem csak növekedési volumen, hanem klinikai szempontból más is, például áttétképződésre való hajlamosság, hogy ezeket a faktorokat hogy lehet belevinni a modellezésbe. Igen, hát köszönöm szépen, ez egy jó kérdés. Képlet szinten bármit bele tudunk tenni. Igazából itt mindig az a kérdés, hogy ezt ki tudjuk-e mérni. Mert akkor tudjuk validálni, hogy jó a modell, meg hogy mik benne pontosan a paraméterek, hogyha van hozzá mérésünk. Tehát itt igazából ez a limit. Mert modellezni le tudjuk az áttétképződést, tehát nagyon könnyen lehet hozzá egyenleteket gyártani, de hogy az egyenletnek mi köze van a valósághoz, azt nagyon nehéz összeilleszteni. De tényleg csak az kell, hogy származzon ilyen jellegű mérésünk, hogy legyen valahonnan, és akkor ezt meg tudjuk csinálni. Ez is egy távlati cél, hogy ez valahogy belekerüljön, de abba bízunk, hogyha sikerül úgy optimalizálni a terápiát, hogy nem lesz áttét, akkor igazából ezzel nem kell foglalkozni. Ez lenne az ideális megoldás persze. Igen, úgy tűnik nekem, hogy minden egyes alkalommal, amikor az AI mint megoldás feljön, akkor valahogy oda lyukadunk ki, hogy ez egy adatprobléma. Ha van megfelelő bemenet, akkor tudunk valamit kihozni belőle. Ez így nagyjából megfelel az... Ez így van, pontosan, igen. Köszönöm szépen, akkor még egyszer köszönjük. Köszönöm szépen.